egyrészt mert te vezeted, másrészt pedig voltak egészségügyi okai is, tehát nem csak szeretek mozogni, de gerinc és izleti problémáim vannak. Hatása az azt hiszem, hogy kezd kialakulni, de annyit azért elmondanék, hogy ez a jóga egy teljesen másfajta mozgásforma, mint mondjuk egy aerobik vagy egy gerinctorna, mert most, hogy egy bizonyos idő eltelt, amióta csinálom, kezdtem felfedezni, hogy a jogának milyen hatásai vannak. Pontosabban 3 hónapja csinálom körülbelül. 4. November közepén? December az egy kimaradt. Aha, igen. És heti kétszer, 2 alkalommal jött. Otthon is azért néha szoktam csinálni. Igen. Minimum még plusz egyszer, de amikor többször idő. És nagyon kezdem megkedvelni, hiszen az ember azt gondolná, hogy a jóga az egy ilyen nagyon különleges dolog, és egyfajta hajlékonyságot, aszkétizmust, egyebeket követel, de hát el kell mondjam, hogy ezt bárki ember, aki nekiáll, nyugodtan csinálhatja, mert lehet csinálni, és semmilyen problémája nem lesz, hogyha minden betart, amit mond az oktatója. Tehát ez egy olyan mozgásforma, ami nyújtja, tehát nyújtás gyakorlatilag. Te mit érzel? Te még neked hogy hat? Erről szeretnék beszélni, igen. Nyújtásos gyakorlatokat csinálunk, és ezzel tulajdonképpen kihat az egész testre. Kihat a csontozatra, az izomzatra, az ízletekre, és ezáltal, hogy ezeknek a mozgása megtörténik, mozgatása, ezáltal az embernek ezáltal javul az embernek a fizikai állapota, de ez kihat nem csak a fizikai állapotra, hanem mentálisan is, tehát az elmére, így mondjam. Tehát én nem csak azt vettem észre, hogy fizikailag is javulok, és nem csak én vettem észre. A család is? Hanem hát van egy szakember, aki észrevett, és előtte sokkal melegebb voltam, és most már kezdenek hajlékonyabbá válni az ízleteim. Mondtam, ízleti problémáim is voltak. És ez nem jár fájdalommal, hozzáteszem, hiszen pont a jogának ez a lényege, hogy csak addig szabad nyújtani, amíg igazából fájdalom nem éri az ember. És ezért fokozatosan nyúlik az ember, illetve lazul az ember, és ez nagyon jó. És ezáltal, hogy az ember nem csak fizikai edzést csinál a testével, odafigyel magára, koncentrál a gyakorlatok közben, és felfedezi azt, hogy mire képes. És ez tulajdonképpen egy sikerélményt okoz. Tehát például olyan gyakorlatokat sikerül most már megcsinálnom, amit mondjuk régen el sem tudtam volna képzelni, hogy én ezt meg fogom tudni csinálni, mert ez idő alatt elkezdtek lazulni az időt. Melyik azokra? Melyik hát például? Például az, amikor, nem tudom a nevét, igen. amikor jó nagy terpeszállásba kell állni. Állógyakorlat? A kezünket a lábunk elé. Igen, előrevarrás. Így van, és utána szépen a két kezünket be kell tenni a két lábunk Igen. És utána még a fejünket is oda beszélni. Igen. És ezt minden további nélkül egy idő után meg tudtam csinálni. Ami azt jelenti, hogy már az izületeim szépen lazulnak. Tehát én azt tudom összefoglalva mondani a jogáról, hogy az eddigi mozgásformákat, hogyha összehasonlítom, hogyha tornáztam, nekem állandóan az volt a problémám, hogy ha kicsit jobban ráerősítettem, akkor nekem fájtak az ízületeim, tehát nekem utána pihennem kellett, mert nem tudtam tornázni. Itt viszont pont az a lényeg, hogy ezzel a fokozatos és nagyon óvatos mozgásformával, meg lazítással, nyújtással el tudom érni
kihat magam a külsőmre is, meg az egész fellépésemre, hiszen a családom ismerőseim mind mondják, hogy velük